Sziasztok! Megnézzük, hogy mi a helyzet azzal a személlyel, akiről azt gondoljátok, hogy végeztetek vele. Elég volt, vagy ő gondolta ezt, és ti éppen bánkódtok, hogy miért mondja ezt, hogy elég volt belőletek. Úgyhogy egy exet nézzünk meg, hogy mi a helyzet vele most, mit csinál, mit lehet róla tudni, hol van, hogyan van. Ezzel kezdünk, úgyhogy lássuk, hogy mit lehet erről az exről tudni. Nézzük meg, mit lehet róla tudni, mit mutatnak a lapok, mit lehet róla tudni erről az exről. Mintha neki lenne valaki új. Olyan, mintha új szerelme lenne, és valahogy mégsem tökéletes az élete, mert olyan, mintha ez az új szerelem vagy állandóan a múltjára emlékezteti, vagy pedig már úgy emlékeztetheti, hogy akár fel is hánytorgathatja neki, tehát akár újra és újra szóba hozza, hogy mit csinált a múltban, meg hány barátnője volt, meg szóval ilyesmi is lehet, de az is lehet, hogy ez az új szerelem, ez mondjuk már eltérően a múltbeli fájdalmaktól, sérelmektől valami egészen mást hoz. Nem biztos, hogy csak jót hoz, mert itt a végén mégiscsak egy olyan özvegy férfi jelenik meg, aki hátat fordít ennek a múltbeli dolgoknak, hátat fordít annak, hogy mi volt, és nem az örömteli, vidám fickót mutatják itt a lapok, hanem azt, aki elkezd ezen elmélázni, elgondolkodni, hogy ez a remetel apja is lehetne például, hogyha taróval akarnám érzékeltetni, amikor úgy végig gondolja, hogy miért történtek úgy a dolgok, miért mennek így. De akkor most megkérdezzük, hogy mit tudhatunk a gyermekről, mi ez az újdonság az ő életében. Tényleg ez egy új szerelem? Lehetséges, hogy ez az új szerelem, ez nem mint ahogy mondtam, nem a felhőtlen boldogságot hozta meg neki, hanem itt is azt mutatják, hogy a szomorúságot, a félelmeket, a nagy félelmeket, a nagy féltékenységet akár némely esetben, de minden esetre valamilyen olyan negatív érzelmeket hozott az életébe, ami korábban nem volt ott. És a betegségre kérnék szépen. Igen, lehetséges, hogy arról van itt szó, hogy van ez az új kapcsolat, van ez az új szerelem, aki ezt a sok rosszat hozza az életébe, és összehasonlítja a múltbeli dolgokkal, amiről a múltban ő esetleg veled beszélt, vagy ti beszéltetek, hogy mi lenne, például mi lenne ő vele, hogyha ez történne, vagy hogyha egy olyan párja, vagy barátnője, vagy társa lenne, és ez, minthogyha most ez így felidéződne benne is, és minthogyha ez így elgondolkodna rajta. És lehet, hogy kezdi megérteni, de akkor megkérdezzük, hogy az özvegy férfiról mit tudhatunk meg. Mi az, amit róla megtudhatunk az özvegy férfiról? Azt hiszem, hogy ő nagyon maga alatt van. Tehát nagyon maga alatt van. Tehát az összes ilyen olyan nap kijött, ami nálam mindenképpen azt jelenti, hogy ő a csodát várja, valami
hogy valami kiderül, hogy ez csak egy rossz álom, és igazából én valahol mégiscsak csodaországban ébredek fel, tehát mm, ez nagyon azt támasztja alá, amit eddig mondtam, hogy lehet, hogy ő egy újba kezdett, lehet, hogy ő neki új párja van, új kapcsolata van, de azt a másikat, a régit, ami akár mondom, veled lehet, azt ő most kezdi talán értékelni, vagy most kezdi felismerni, hogy mit adott az neki, vagy mit adhatott volna neki, amivel ő nem volt megelégedve mondjuk, és ezért kezdett egy újba. No, lássuk akkor, hogy megnézzük akkor azt, hogy eszébe jutsz-e még te ennek az exnek, eszébe jutsz-e, és ha igen, akkor hogyan? Szóval mit gondol rólad ez az ex? Hogyan viszonyul hozzád ez az ex? Mit gondol rólad? A nézőről mit gondol ez az ex? Bizonytalannak gondol téged, vagy őt magát gondolja bizonytalannak veled kapcsolatosan. Ez két lehetséges verzió, mert ugye attól függ, hogy ki ez itt a középső kártyán, vagy a középső lapon. Tehát ha téged jelöl, mint egy olyan személyt, aki tőle megfontoltabb, érettebb, stabilabb gondolkodású személy, akkor lehetséges az, hogy ő úgy gondolja, hogy fogalma sincs, hogy ő most mit akar tőled, vagy hogy mit gondoljon rólad. Vagy hogyha idősebb vagy, akkor az bizonytalanítja el, hogy mit csináljon ő egy idősebbel, amikor például a haverjai kiröhögnék azért, hogy ő egy idősebben járja, ahelyett, hogy egy fiatal fruskát keresne magának. Tehát például ezt is jelentheti, de ha itt mondjuk nem téged jelöl a középső lap, hanem egy bármilyen harmadik tényezőt jelöl, az ő életében egy meghatározó személyiséget, aki nem csak a párja, hanem a más rokona lehet, vagy valamilyen egyéb tényezőt is jelenthet, akkor viszont a veled kapcsolatos gondolataiban mindig bekúszik ennek a harmadik tényezőnek a létezése, és ezért elbizonytalanítja, bármit is szeretne tőled. És igazából itt arra gondol, hogy ezzel a harmadik tényező esetén főleg, hogy ott az ő ígéretei, az ő adott szava, az mennyire ütközik mondjuk a törvényekkel, és akkor itt most nem a büntető törvénykönyvre gondolok, hanem általában ilyen erkölcsi, hitbeli, szellemi törvényekre gondolok. Tehát, hogy itt neki a gondolatai igazából ilyesmi körül járnak. Na, de akkor a bíróra kérnék szépen, hogy ezzel kapcsolatban milyen plusz információt kaphatunk. Hát amennyiben veled kapcsolatos a bizonytalansága, vagy valamilyen párkapcsolattal összefüggésben van benne bizonytalanság, akkor azt reméli, hogy annak a valamilyen módon pozitív megváltozása hozzásegíti őt ahhoz, hogy tisztában lásson és tisztább döntéseket tudjon hozni. És akkor most itt a levélre is kérnék szépen, hogy arról mit tudhatunk meg.
itt megint arról van szó, hogy történik olyan valami új dolog, ami ezt a régi titkokat, régi rejtegetett dolgokat leleplezi, vagy megoldódik, itt megint a csoda kategóriával kiegészítve, és akkor majd így a kettőtök kapcsolatával valami lesz. Hogyha ez kifejezetten rád gondol, ha meg általában véve a kapcsolatokról van szó, akkor is azt gondolom, hogy ha egy újba, vagy a jelenlegi új kapcsolatával függ össze, akkor is mindenképpen itt ilyen olyan új információk, olyan új nézőpontra vár, ami lehetővé teszi a számára azt, hogy ő egy hosszabb elköteleződéshez oda tudja magát tenni veled kapcsolatban is. Jó, és megnézzük, hogy akkor vannak-e még érzései irántad? Milyen érzései vannak ennek a szeretett személynek irántad? Mit érez ő irántad? Ez a valaha szeretett személy, ez az ex, mit érez a néző iránt? Erre kérnénk szépen. Mit érez ő? Hát ő biztos, hogy nagyon bizonytalan. Nagyon-nagyon bizonytalan a ti kapcsolatotokat illetően. Sokat küzd magában, sokat gondolkodik, újabb és újabb ötletek jönnek elő, hogy mi történt köztetek. Én itt nagyon is inkább azt érzem, hogy ő ebben az agyalásban azt gondolja újra, hogy ki mit rontott el. Még azt is érzékelem, hogy ő hajlamos arra, hogy hárítsa a felelősséget, és azt mondja, hogy te mit rontottál el, te miben voltál hibás, te mit nem csináltál jól, és nem azt mondja, vagy nem azt helyezi előtérbe, hogy vajon nekem mit kellene változtatni, vagy esetleg mit rontottam el, hogy ez így alakult. Tehát nem ezt érzékelem, hanem azt, hogy te. És ezért vannak benne ezek a küzdelmek, mert valahol mélyen szerintem ő érzékeli azt, hogy nem csak te vagy a hibás, de ezt még nem biztos, hogy ő képes elfogadni. Na, akkor megnézzük, hogy a bosszúságra milyen plusz információ érkezik. A bosszúságra milyen plusz jön. Igen, amit mondtam, hogy újra és újra oda lyukadt ki, hogy ki mit rontott el, most miért nem jó, tehát, hogy magát felmenti azok alól a viták, esetleges viták, veszekedések alól, amik voltatok köztetek, vagy esetleg az alól, hogy ő mit tett rosszul, tehát, hogy nem ő tette rosszul, hanem, hogy te voltál az, aki ezt meg azt csinálta. Itt ebből nem érzem a nagy szerelem érzését, de akkor a gondolatra kérnék szépen plusz információt. Úgy látom, ez egy olyan ex, akinek nem olyan mély az érzése irántad, hanem sokkal inkább csak a felszínességet
a szenvedélyt, a testi örömöket jelentetted a számára, és ma már úgy látom, hogy nem is igazán van közöttetek kapcsolat, és a házasságra kérnék szépen még pluszba. És ennek lehetséges egy olyan oka, amit mondtam az előbb, tehát egy olyan harmadik tényező, aki lehet pár is, vagy szülő is, de egy bármilyen más körülményt is jelenthet, ami így megszűnt, vagy hát a ti kapcsolatotoknak a megszűnését ezt eredményezhette, viszont ez benne, mint ahogy az előbbi kirakásban már látszott, azért sok gondolatot indított el, és úgy tűnik, hogy nagy lelki átalakulást is eredményeztél. Na és akkor itt például erről a kapcsolatról el tudom, vagy ezt nagyon jól megmutatja, hogy lehetségesnek ilyen kapcsolatok, amíg tartott, azt úgy éltétek meg, hogy az egy hú, de nagy szerelem, de valójában ez a célja, amit itt mutatnak a lapok, hogy utána ebből meg kell érteni valamit, ebből le kell vonni valamilyen következtetést, lelki nemesedést kell, vagy megértést kell, például elfogadni azt, hogy nem minden szerelem azért jön az életünkbe, hogy mi azzal életünk végéig együtt legyünk, vagy azt kell megtanulnunk, vagy észrevennünk, hogy miért van az, hogy például mi mindig csak a harmadik fél vagyunk, az azt jelenti, hogy például mi leértékeljük magunkat, ez egy vagy örökölt seb, tehát a felmenőktől az hozott örökségünk, a génekben örökölt örökségünk, vagy pedig vagy gyermekkorban szerzett ilyen tapasztalat, hogy mi nem vagyunk elég jók, szóval, hogy ennek a felismerése, és akkor ezen felbuzdulva a lelki sérülések feldolgozása van a háttérben, és ez az érzelem megnyilvánulás az ő részéről te feléd, ez azt mutatja, hogy ezt ő valahogy így éli meg. Tehát nem azt éli meg, hogy a szerelmét hiányolja, mint máskor néha előfordul, hanem megéli, hogy nincs közöttetek már fizikai kapcsolat, nem is nagyon találkoztok, sokat gondolkodik rajta, elmélkedik az okokon, azon, hogy mi történt, hogy történt, mi lenne, vagy mi volt az értelme annak az új kezdetnek, mi volt a probléma ott a kapcsolatban, a harmadik tényező mit okozott, és akkor ezeknek a megértése által ő egy lelki fejlődésen megy keresztül, ami jelentős lelki fejlődés, hogy a halállapjával ez azt mutatja. Tehát mindenképpen nagyon fontos szereped van az életében, ha ez téged megnyugtat, hát nem biztos, hogy sok mindenkit megnyugtat, de itt most azt mutatják a lapok, hogy ez nem az a szerelem, ami vissza szeretne jönni, de megkérdezzük, hogy akkor vissza fog jönni. Ő neki szándékában áll visszajönni a következő néhány napban, egy hétben? Vagy mit szándékozik ez az ex a nézővel, vagy néző irányába tenni? Mire számíthat a néző ettől az ex-től? Mire számíthat? Mire számíthat? Mire számíthat a néző az ex-től? Lehetséges, hogy némelyeknél kommunikáció lesz közöttetek. Az is lehet, hogy valamilyen anyagi dolgokban, vagy pedig olyan kérdésekben, amit egyébként ti még meg tudtok egymással beszélni,
De az is lehetséges, hogy ez a lelki átalakulás benne félelmeket kelt, mert nem biztos, hogy tudja, hogy mit kezdjen vele, és akár az is lehet, hogy erről akarna mondjuk veled beszélni, mert most képzeljétek el, aki mondjuk itt nem néz ilyen vetéseket, vagy nem néz ilyen jellegű videókat, vagy csak pusztán az anyagi világunkban egy nagyon is agyalós egóval rendelkező egyén, azzal egy ilyen nagy lelki átalakulás történik, hát ő nagyon el van veszve, és nem tudja, hogy mihez kezdjen, úgyhogy ilyen jellegű kapcsolódásra gondolok én, amikor itt azt mondom, hogy elképzelhető, hogy lehet köztetek beszélgetés, de akkor az üzenetre kérnék szépen. Igen, lehetséges, tehát hogy a kapcsolatnak a negatív tapasztalatairól beszélni, és akkor a lelkészre kérek. Itt pedig erről, amit az előbb mondtam, tehát, hogy ő, amit lelki átalakulást megélt, hogy azt te is úgy érzed-e, vagy te is úgy tapasztaltad-e meg, vagy nálad is bekövetkezett-e az a változás. Szóval ilyen jellegű beszélgetés kérdéseket érzékelek itt, hogy ha beszél veled, akkor ezek benne ott vannak, vagy ott lesznek, és a féltékenységre is kérek. És olyan, minthogyha ezt ő neki azért kellene tudnia, hogy az új kapcsolatát, vagy az új szerelmét, azt ne rontsa el. Tehát olyan lehetséges, hogy ti úgy vagytok, hogy úgy váltatok el, hogy nincsen örök harag egymással, hanem valamiféle normális kapcsolat van még, de ahol nincsen, akkor pedig ez a beszélgetnék veled, vagy megbeszélném veled ezeket, amit az előbb elmondtam, az ott benne van, minden esetre, ha kimondja, ha nem, akkor is benne van, de föl szeretné használni az érzelmei megújításával kapcsolatosan is reméli, hogy ezek a benne lévő kétségek, félelmek, aggodalmak, ezeket így felül tud, urá tud rajtuk lenni, felül tud rajtuk emelkedni. Hát ezt látom a következő néhány napban, egy hétben. Nem tudom, hogy kikkel fog ez rezonálni, minden esetre örülök, hogyha valakinek ez segítséget jelent. Ugyanis az elengedéshez nagyon fontos, hogy megértsük a másik szemét, akit el szeretnénk engedni, annak az ő motivációját, és úgy tudjuk az ő viselkedését elfogadni, hogy közben nem haragszunk rá, hanem így meg tudjuk bocsátani, és ehhez nagyon fontos, hogy megértsük az ő lelki világát, az ő gondolkodását, az ő menetét, és én azért ilyen módon csinálom a kirakásokat is, hogy ehhez minél több mindenkit hozzásegítsek, hogy értse, hogy mit csinál az a másik ember. Mármint milyen lelki és gondolati folyamatok zajlanak le benne, ami neked ad segítséget, aki ezt nézi, azzal, hogy te a megértés által tudod ezt majd elengedni, miután ezt így elfogadtad magadban, hogy ez így van. De ha te a személyes kapcsolatoddal, vagy a te egyéni problémáddal szeretnél megkeresni, akkor a leírásban megtalálod az elérhetőségemet. Még április első hétvégéig ér a kurzusoknak a 30%-os kedvezménye is, ami azt jelenti, hogy a párkapcsolati, belső gyermek sebeknek a feldolgozására vonatkozó, illetve a párkapcsolati problémákat feloldó kurzusok, sorskönyv újraírásra vonatkozó kurzusokra is van most még 30% kedvezmény, úgyhogy ez is ott van bent a leírásban, és ha úgy gondoljátok, akkor keressetek ez ügyben,
és mindenkinek köszönöm, hogyha itt volt és megnézi, meg megírjátok, amit gondoltok, a lájkot és feliratkozásokat is. Ha ez még nem elég, akkor pedig mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!